Fenyvesi Zoltánt talán önök ismerik a rendkedvéért, mondom, 50 éves tanárember, ajkai, Ajkán született, ott is él ma. 16 évig volt Ajkán önkormányzati képviselő, a legutóbbi választáson polgármesterjelöltként indult Ajkán, most a megyei közgyűlés alelnöke, társadalmi megbízatásban, illetőleg Várpalotán a gimnáziumban, ő az igazgató a gimnáziumban. Engedjék meg, hogy átnyújtsam Fenyvesi Zoltánnak akkora. Köszönjük szépen a kivonatot, szépen. És ez alapján tudja majd a magát Fidesz-KDNP jelöltként nyilvántartásba venni, abban az esetben, hogyha természetesen a szükséges aláírások összegyűlnek. Kívánok! Én is nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket, és a sajton keresztül a választópolgárokat is. Kettős érzéssel állok itt Önök előtt. Egyrészt szomorúsággal, hiszen április 12-én azért lesznek időközi országgyűlési választások, mert Lasztovics Egyenlő képviselő úr elhalálozott. Ez egy szomorú tény. Másrészt pedig örömmel állok itt Önök előtt, és megtiszteltetve érzem magam, hogy a Fidesz-KDNP jelöltje lehetek. Fontos számomra ez a térség, hiszen ebben a térségben születtem, itt élek, itt nőttem fel, itt lettem pedagógus, itt lettem politikus, és itt lettem 2014 őszében a megyei közgyűlés alelnöke. Fontosnak érzem ezt a térséget, és ezért a jövőben is tenni szeretnék ezért a térségért. A választás tétje nagy, és ezt a politikai ellenfeleinkkel mi egészen másképp ítéljük meg. Ők úgy gondolják, hogy ennek a választásnak a tétje pusztán annyi, hogy megakadályozzák a Fidesz kétharmadát, vagy ledöntsék a Fidesz kétharmadát. De elhallgatják azt a tényt, hogy ennek a választásnak nem ez az igazi tétje. Ennek a választásnak az igazi tétje az, hogy mi lesz az itt élő 72 ezer emberrel, illetve mi lesz ennek a 60 településnek a sorsa. Ugyanis ebben az Európai Uniós ciklusban, amely 2020-ig tart, ebben az Európai Uniós ciklusban 12 ezer milliárd forint fejlesztési pénzösszeg érkezik az országba. Nem mindegy, hogy ebből a fejlesztési pénzösszegből mennyit tudunk ennek a település résznek, ennek a térségnek hozni. Mi lesz az itt élő emberek sorsa, mi lesz az ő jövőjük. Ezeken a fejlesztési pénzeken múlik, hogy milyen gazdasági élénkítő programokat tudunk megvalósítani, milyen kulturális rendezvényeket tudunk szervezni, milyen lesz az iskolánk, milyen lesz az óvodánk, milyen lesz a bölcsödénk, és mi lesz gyermekeink jövője, gyermekeink sorsa. Mi úgy gondoljuk, hogy ezek a legfontosabb kérdések. Egy országgyűlési képviselőnek az a feladata, hogy együttműködjön valamennyi polgármesterrel, és együttműködjön a kormány döntéshozóival. Én készen állok erre a feladatra. Készen állok, és ehhez kérem a választópolgárok bizalmát április 12-én.